Gyertek, kérdezzük meg, ki miért jött el ma hozzánk a Makita kerti rócsóra. Megmondod nekünk, hogy miért jöttél el ma? Kifejezetten a Makita rócsó miatt, vagy csak vásárolni jöttél? A Makita miatt, igen. Hát azt hiszem, hogy nekem indok volt. Csak Makita aksis szerszámokat használok, Nagyon és emiatt néztünk ma el ide. Érdekelne a Makitának a 2810-es forró csavarozója. És jöttünk meg vásárolni, és jöttünk. Teljesen ide készültünk. Van egy ilyen Makita fejtősöm már vagy 10 éve, és általában szoktam jönni az ilyen rendezvényekre. És milyen a hangulat szerintetek? Mindig jó a hangulat. Elég jó. Jó minden. És vásároltál valamit? Még nem. Lenne sok minden, amit tudnánk vásárolni. Igen, akkumulátort, majd töltőt vásároltam. És próbáltatok már ki valami gépet? Fényvágó körfűrészt, nagyon jó. Igen, egy behajtót. Minket a behajtók érdekelnek, a szögvágók, az elektromos asztalosipari szerszámok. Csavarbehajtó versenyen részt vettetek már? Nem. Miért nem? Még nem értünk oda. Gondolkozok rajta, lehetséges. Azt próbáltam. Persze. Most akarom majd kipróbálni.